Az univerzumban több százmilliárd galaxis létezik. Minden galaxisban több százmilliárd csillag. És ma már tudjuk, szinte minden csillag körül bolygók keringenek. Ha csak a számokat nézzük, egyetlen logikus következtetés létezik. Az életnek hemzsegnie kellene a kozmoszban. Nem lehetünk egyedül. Bárhová nézünk, bármilyen messzire is fülelünk, nem látunk senkit. Nincsenek jelek, nincsenek üzenetek, nincs kapcsolat. Csak a végtelen, süketítő csend. Ha érdekel, mi állhat emögött a kozmikus csend mögött, és hol rejtőzhetnek a szomszédaink, maradj velem, mert ez az egyik legmélyebb, legnyugtalanítóbb és legfélelmetesebb kérdés, amivel az emberiség valaha szembesült. Amit egy tiszta éjszakán, szabad szemmel látsz az égen. Az szinte semmi. Körülbelül 5000 csillag, a közvetlen kozmikus szomszédságunk. A valóságban azonban a mi galaxisunk, a tejútrendszer, akár 400 milliárd csillagot is tartalmazhat. És a megfigyelések alapján az univerzumban legalább 200 milliárd galaxis létezik. Ez annyi csillag, ahány homokszem van a Föld összes sivatagában és tengerpartján. És most jön a lényeg. Ezek a csillagok nincsenek egyedül. ...1995-ben minden megváltozott. Ekkor fedezték fel az első exobolygót egy naphoz hasonló csillag körül. Azóta a Kepler és más űrtávcsövek segítségével több mint 5500 idegen világot erősítettünk meg. Ma már tudjuk, a bolygók nem a kivételek, ők a szabály. És ezek a világok sokkal vadabbak, mint amit valaha is el tudtunk képzelni. A távolból egy gyönyörű, békés, mélykék golyónak tűnik. Akár a Föld. De a felszínén a pokol uralkodik. A szelek 7000 km/h sebességgel fújnak. És a kék színt nem óceánok adják, hanem szilikát részecskék a légkörben. Ezen a bolygón szó szerint vízszintesen esik az üvegeső, szuperszónikus sebességgel. Vagy ott van az 55 Cancrie, ami olyan közel kering a csillagához, hogy az egyik fele egy folyamatosan forrongó, végtelen láva óceán. De nem mindegyik bolygó akar megölni minket. Sőt, rengeteg az úgynevezett lakható zónában kering. Ez az a távolság, ahol a hőmérséklet már megengedi, hogy folyékony víz maradjon a felszínen. A tőlünk 40 fényévre lévő TRAPPIST egyrendszerben 7 földméretű bolygó kering egymás közelében. Ha ott állnál az egyik felszínén, a szomszédos bolygók kétszer akkorának tűnnének az égen, mint a mi holdunk. Mivel a csillaguk egy vörös törpe, az égbolt sosem kék. Örökös vérvörös, narancsárga félhomály uralja a tájat. És talán vörös színű, fotoszintetizáló növényzet borítja a felszínt. Ott van a víz, ott van az energia. De vajon ott van-e az élet? 1961-ben Frank Drake, asztrofizikus, felírt egy egyenletet, a Drake-formulát. Célja az volt, hogy megbecsülje, hány kommunikációra képes civilizáció létezhet csak a mi galaxisunkban. Ha behelyettesítjük a ma ismert legpesszimistább számokat is, a tejútrendszernek akkor is hemzsegnie kellene az intelligens fajoktól. Ezt a feszültséget ismerte fel Enrico Fermi fizikus is, jóval korábban, 1950-ben. Egy ebédszünetben, miközben a kollégáival az UFO-król beszélgetett, hirtelen megállt, és csak annyit kérdezett. Hol vannak?
Ha az univerzum idős, és a csillagok száma végtelen, ha az élet kialakulása nem egy csoda, hanem a kémia törvényszerűsége, akkor hol vannak a csillagközi birodalmak? Miért nem botlunk bele idegen szondákba? Miért nincs a csillagokon hatalmas, mesterséges építmények nyoma? Ezt nevezzük Fermi paradoxonnak. Mi persze nem csak ültünk a sötétben, várva, hogy valaki bekopogjon. Elkezdtünk hallgatózni. Ebből a célból született meg a SETI, az extraterresztrikus intelligencia kutatása. Több mint fél évszázada fordítjuk a gigantikus rádiótereszkópjainkat az űr felé. Rádiójeleket keresünk, mintákat. Valamit, ami erőt a kozmosz természetes háttérzajától. Egy prímszám sorozatot. Egy ismétlődő ritmust. Egy üdvözletet. Augusztus 1-én, 15-én a Big Ear rádióteleszkóp rögzített valamit. Egy 72 másodpercig tartó, hihetetlenül erős, keskeny sávú rádiójelet a nyilas csillagkép irányából. Pontosan olyan volt, amilyennek egy mesterséges, idegen jelet elképzeltek. A felfedező asztrofizikus Jerry Eman csak egyetlen szót írt a kinyomtatott adatok mellé piros tollal. Wow! A világ lélegzett visszafolytva várt. A tereszkópokat újra arra a pontra irányították. Figyeltek, órákig, napokig, hetekig, évekig. De a jel soha nem tért vissza. Azóta a milliárd-dolláros Breakthrough Listen projekt keretében több millió csillagot vizsgáltunk meg. És az eredmény? Csend. Támadás! Pusztítsátok el az ellenséget! Vesszenek a mi világunk diadalt arat! Tovább! Ne hagyjatok! A Fermi paradoxonra adott válaszok közül az egyik legfélelmetesebb a nagy szűrő elmélete. E szerint az élet fejlődésében létezik egy gát, egy evolúciós vagy technológiai fal, amit szinte egyetlen faj sem tud átlépni. Lehet, hogy az egyszerű, egysejtű élet gyakori, de a komplex, intelligens élet kialakulása extrém ritka. Ha ez igaz, akkor a nagy szűrő mögöttünk van. Mi vagyunk az a hihetetlenül ritka lottónyertes, aki átjutott. De van egy másik lehetőség. Mi van, ha a szűrő még előttünk áll? Mi van, ha az intelligens civilizációk rutinszerűen kialakulnak, de amint elérnek egy bizonyos technológiai szintet, elpusztítják saját magukat? Nukleáris háború, mesterséges intelligencia, bolygóméretű klímaösszeomlás, vagy egy laboratóriumból kiszabadult vírus. Mi is épp most lépünk be ebbe a technológiai ablakba. Képesek vagyunk elpusztítani a saját bolygónkat. Talán a világegyetem tele van kihalt világok, halott városaival. És itt ért véget a történetük. De létezik egy ennél sokkal nyomasztóbb válasz is a csendre. A sötét erdő elmélet. Képzeld el az univerzumot úgy, mint egy éjszakai sötét erdőt. Minden civilizáció egy fegyveres vadász, aki lábújhegyen oson a fák között. Nem tudják, mi rejtőzik a sötétben. Nem tudják, hogy a többi vadász békés vagy ellenséges. De egy dolog biztos. A túlélés egyetlen garanciája a láthatatlanság. Ha egy vadász megpillant egy másikat, nem kockáztathat, lőnie kell. Ebben a világban a legostobább dolog, amit tehetsz, hogy tábortüzet raksz, és elkezdesz kiabálni. Itt vagyok. Mi emberek évtizedek óta küldjük a rádiójeleket az űrbe. Szondákat indítottunk a csillagközi térbe, rajta a Föld pontos koordinátáival. Lehet, hogy az univerzum egyáltalán nem üres, hanem tele van élettel.
csak mindenki rettegésben hallgat. Minden nálunk fejlettebb civilizáció megtanulta már a leckét. Némán lapulni a sűrűben, nehogy egyetlen rezdülés is elárulja a jelenlétüket. Tudják, hogy a csend az életük záloga. De mi, itt a Földön, még túl fiatalok és naívak vagyunk ehhez a kozmikus túlélő túrához. Még nem tanultuk meg, hogyan kell csendben lenni. Továbbra is vakító tábortüzeket rakunk a rádió hullámainkkal, és hangosan, gyanútlanul kiáltunk bele a végtelen éjszakába. Csak reménykedhetünk, hogy a sötétségben ólálkodó, ősi vadászok füle még nem fogta fel a hangunkat, és hogy amikor végül ránk találnak, nem az lesz az első dolguk, hogy örökre elhallgattassanak minket. Ez a gondolatmenet, amelyet Liu Cixin, a Sötét Erdő című sci-fi regénye tett világhírűvé, valóban az egyik legborzongatóbb magyarázat a Fermi paradoxonra. A James Webb űrteleszkóp ma már nem csak apró sötét pontokként látja a távoli bolygókat. Képes belenézni a légkörükbe. Képes kimutatni az oxigént, a metánt, a vízgőzt, sőt, akár a dimetilszulfidot is. Egy olyan gázt, amit a mi bolygónkon kizárólag élőlények, leginkább tengeri planktonok állítanak elő. Nemrég a 120 fényévre lévő K2-18b nevű exobolygónál pontosan ilyen nyomokra bukkantak. A sűrűsége és a légköre alapján felmerült egy elképesztő forgatókönyv. Lehetséges, hogy ez egy gigantikus óceánbolygó. Egy világ, ahol a hidrogén légkör alatt nincs szárazföld, csak egy egész planétát beborító, végtelen, kavargó víztömeg. De az univerzum ritkán ad egyértelmű válaszokat. Ugyanezek az adatok egy sokkal kíméletlenebb valóságot is mutathatnak. Könnyen lehet, hogy a K2-18b valójában nem egy élettel teli vízi világ, hanem egy mini Neptunusz. Egy halott, folytogató gázbolygó, ahol a légköri nyomás olyan brutális, hogy az óceán nem folyékony, hanem szuperforró, élettelen plazmaként kavarog a mélyben. A tudósok jelenleg is lázasan elemzik az adatokat. A mérleg nyelve pontosan 50-50%-on áll a nyüzsgő óceánvilág és a folytogató gázpokol között. De egy dolog biztos. Ez az első alkalom az emberiség történetében, hogy nem vaktában tapogatózunk. Szó szerint látjuk az idegen világok kémiáját. És talán épp most nézünk bele egy idegen óceán mélyébe. Már csak az a kérdés, hogy élet néze vissza ránk, vagy csak a sötét, üres gázok vihara. És a következő lépés még ennél is durvább lesz. A jelenleg is épülő európai rendkívül nagy távcső, az ELT, a világ legnagyobb szeme lesz. 39 méteres tükrével olyan messzire lát, mint korábban semmi. A történelem során először képesek leszünk arra, hogy ne csak közvetetten érezzük, hanem közvetlenül lefotózzuk a távoli, földszerű bolygókat. Persze ezek a képek nem lesznek éles fotók. Csak apró, halvány fénypontokat látunk majd a sötétségben. De ne becsüld le azt az egyetlen pixelt, mert abban az apró fénypontban ott lesz minden válasz. Ahogy a bolygó megfordul a tengelye körül, a fénye ütemesen változik majd. Ebből a ritmusból, a színek legkisebb rezdüléseiből fogjuk kiolvasni az óceánok és a kontinensek váltakozását. Nem látjuk majd a térképet, de tudni fogjuk, hol ér véget a víz, és hol kezdődik a szárazföld. Látni fogjuk a felhők vonulását, és ha elég szerencsések vagyunk, a légkörben megbújó mesterséges gázok nyomait, egy idegen civilizáció ipari új lenyomatát, és ha megtaláljuk azt az első, megdönthetetlen bizonyítékot, az mindent megváltoztat. Vallásokat, filozófiát, és azt, ahogy magunkra tekintünk, mert az azt jelentené,
hogy nem egy elhagyatott, néma erdőben bolyongunk, hanem egy hatalmas, kozmikus közösség legfiatalabb tagjai vagyunk, akik végre kinyitották a szemüket. A kérdés még mindig ugyanaz, mint amit Fermi feltett azon a nyári napon. Hol vannak? Lehet, hogy extrém ritkák vagyunk. Lehet, hogy az idővel elpusztítják magukat az intelligens fajok. Lehet, hogy rejtőzködnek a sötétben. Vagy lehet, hogy ők is épp most küldték el az első teleszkópjukat, és a mi jeleinkre várnak. Az igazság az, hogy még nem tudjuk. De a történelemben most először technológiailag megértünk arra, hogy kiderítsük. És most hozzád szólok. Gondold végig, őszintén. Ha ma éjjel a SETI kutatói bejelentenék, hogy egyértelmű, mesterséges üzenetet fogtunk egy idegen civilizációtól, te mit éreznél? Örülnél, hogy nem vagyunk egyedül? Vagy félnél attól, hogy mi következik? És szerinted, a nagy szűrő már mögöttünk van, vagy még előttünk? A sötét erdőben élünk, és te inkább csendben maradnál? Vagy továbbra is üzeneteket küldenél az űrbe? Írd meg lent a kommentekben. Tényleg érdekel, mit gondoltok. Olvasom az összeset. Ha tetszett ez az utazás, kérlek, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornára, hogy a következő dokumentumfilmről se maradj le. Mert ez a kozmikus történet még messze nem ért véget.